Én Monster Kovács vagyok. Ez egy olyan videóm, ez az a suliból jelentkezünk. Na, hát most itt vannak velem Kristóf, Ákos és Adrián. Amint látjátok, ott fent hűlnek a hülyék. Ott vannak szépen fenn. Itt van Ákoskám. Szevasztok! Itt van a Kristóf, legrégibb barátom. És itt van Adrián, akivel együtt jártam óvodába. Na, a mai videónk egy baromkodásról fog szólni. Amit látjátok, ez a hülye itt már ugrált is. De ez baromkodás! Igen, ez már itt megtrollkodott, mint látjátok, itt egy szép nagy iskolában vagyunk. Tessék, így megmutatom. És ez itt már ugrál is. Nézzétek meg! Na, hát, ez egy jó videónk lesz. És ugye, amint mondtam, már baromkodni fogunk. És ezek a hülyék már ugrálnak is. Na, mutass egy szép táncot, amit csináltál Farsangkor. De nem a... Igen, aha. Várj, ne menj ki a kamerából. Igen, lát, mehet. Na, mutass te egy táncot, amit csináltál. A farsangon? Aha, a pingvin közben. Ja nem, a farsangon. Oké, ügyes voltál, te. Amit látjátok, megint buzol ez a gyerek. De ugye ahhoz képest, hogy tél van, meleg van, mint Tél van, és már pulóverben szaladgálunk itt az udvaron. a kabátba? Ez kabátban, mert még ez ilyen kis fázos típusos. Nem is igaz. Hasitasi. Ez az iránytűt. Nézzétek meg, milyen iránytűt csinál. Nézzük azt az iránytűt. Mutasd! Amerre ez fog állni, ez a kis rész. Igen. Arra van észak. Hát ott repült! Ott van! Arra van észak! Arra van nyugat. Amint látjátok, itt fociznak a gyerekek. Ez tényleg baromkodás. És akkor most jön egy baromi jó leugrás. Na, látjátok, már megint buzol a kis hülye. Na, még egy ugrás kérünk. Professzor úr, még egy ugrás. Szevasz. Még egy ugrás. Ott a Ferenci, aki az osztályunk leghülyébb gyereke. Ott áll a kapuban. Jó, megvoltál. Mennyi az állás, Feri? Ki vezet? Ez egy vlog. Ez egy ilyen kis 3-2-re vezetnek, hát én vagyok az osztály legjobb focistája, jó? De én most mivel videózom, ezért nem focizok. És szevasz! Itt egy András gyerek. Itt Jeló, nem menj már el! Na igen, menjünk valamerre. Menjünk arra. Menjünk, akkor most kelet felé megyünk. Nem, most észak fele megyünk, az előbb lerepült az abba. Ez az Ákoska, az az okos gyerek. Az az okos gyerek csinálta ezt itt, ezt a mocsadékot itt az oldalba. Ezeket futkároznak minden nem tudom mik. Ez így volt, és csak nézzétek meg! 61-es kuka! 61-es kuka! 67-es körút, figyeld már! 61-es kuka elkezdi a hülyéje. Na, ez meg ez az okos, itt ütögeti a telefont meg a Kristóf urat. Kész. Akkor én meg leütöm egy bokorral. Az Ákos meg ott bokrozik, csövöskedik. Hogyan kell beszólni, mint járókelőknek. Hé, uram! Csókolom! Annak az úrfinak szólt be, és hát a hülye gyerekkel beszólt, mi ezt felvettük videóra. De hát itt ez a hülye, ez szólt bele. Na, szóljanak a néninek, szólj a néninek. Ott ki jön? Csókolom! Hát ez a hülye. Amúgy már csak néhány óra is mehetünk el ebből a táborból. Hogy köszönget. Na, menjünk visszafele. Nézzük meg, mit csinál a néni. Szerintem ez időt is oda kell, mint a
nénike már rég Amúgy elhúzott. folyton írjátok le kommentbe, hogy #NoComment. Igen, ez a hülye ezt mondja. Itt fociznak. Mi van? Egy kislány is focizik. Videózok. Tényleg, de Felveszek mindenkit. tényleg? Aha. Gyere te, buzi. Nem vagyok! Itt a buzi. Az előbb éppen a WC-ben megdugott egy Marci nevű kisfiút. Na persze! Milyen nap is van ma? Ma csütörtök van. Akkor elvileg nem is mutatkozzál be, Igen. hogy mi a neved. Hát de amikor elmentem tőletek. Ma lehet, hogy... Tehát nem tudom. Ma lehet, hogy még megjelenik egy videónk vele. Igen. Nálam otthon GTA-zni fogunk. Vagy egy ilyen TKP-s. Hogyha. Igen. Ha meg lehet. Ha nem sikerül, akkor GTA lesz. Igen. Meg majd lehet, hogy lesz más videó. Amúgy, aki egy kicsit tud angolul, az már azt tudhatja, hogy a GTA 5 az G to the 5, tehát Grand Theft Auto 5, és a Grand az az idős. A 5 meg az 5, tehát valamilyen idős. Igen. De idős játék meg nem lehet. És majd lehet, hogy nála is lesz videó, vagy Manchester MC-nől, vagy Szabnatikáról. Na most már. Egy közös köszönésre. Köszönjünk. Vége legyen. Gyere, Ákos! Köszönés van. Áki! Hello. Sziasztok, ez itt a mai... Mi van? Na, Hello! mi? De vége van a videónak. Sziasztok, ha tetszett a videóm, dobjatok egy lájkot, itt ez a 3 hülye. Sziasztok!